Sziasztok! Hát itt egy kártyát mutatnék be, egy nagyon ritka, vagyis nem annyira ritka, valakinek megvan, de nekem inkább értékesebb kártyát. Ez a kártya. Jobban látszik, igen, remélem. Ez a kártya, és akkor itt van, hogy mennyiszer nyert. Real Madrid 1956 Párizs, Real Madrid. De Remis 4-3, nem nagyon nagy név, de lehet, hogy nagy klub volt, és ez La Decima, az a neve, én így ejtem. És akkor ez a május 24-i, a VB előtti finál Lisszabonban volt. Én Real Madridnak szurkoltam, mert az a kedvencem, és akkor azért értékes, mert nekem, mert a Real a kedvencem, meg Ronaldo fogja a kupát, a kedvenc focistám, és ezért értékes nekem ez a kártya. Na és akkor ennyi volt a videó, lájkoljatok, iratkozzatok fel, és lesz több videó is. Ha veszek focis kártya csomagokat, azzal is lesz. Na akkor mondtam, hogy lájkoljatok, iratkozzatok fel, és sziasztok!